és apám esküvői képen elnéznek másfelé. Köztük egy fehér fényfolt, talán tükörben vakú, és a fehér folttól elmosódik az arcuk, csak a szemük látszik. Elnéznek másfelé, és a köztük gomolygó fehér fényfolt, talán én vagyok, pedig még nem is voltam. Van egy kép rólam, legurultam a lépcsőn, eltört a játékbicikli, de csak én látszom, megijedt a gyerek, most fog éppen lezuhanni, de abban a pillanatban, amikor még pont nem esik le, de egészen biztosan látszik, hogy le fog esni, és minden el fog törni. És később is sok fényképen látszik rajtam ez a rémült arc, pedig a képen mi se történik, csak valami a képen kívül mégis mindig eltörik minden. Mindenképpen elfordul valaki, hol az anyám néz ki a képből, hol a húgom, máskor meg én, de mindenképpen, ha valaki a másikra néz, az a másik, akit néznek, elfordul.